Látta az Úristen, hogy nem jó az embernek egyedül lenni. Látta az Úristen, hogy az embernek társra van szüksége. És amikor ideálltok az Isten színe elé, hogy áldást kérjetek az életutatokra, akkor ez csak ezzel az érzéssel lehet megtenni, hogy igen, Uram, ő az, akit nekem szántál, megtaláltam, elében vezetted, imádkoztam érte, és megadtad azt, akire én vágyok, aki engem boldoggá tesz, aki hozzám illik, aki belőlem való. A vőrégi nyuruknak keressük fel párját, hogy ő drágszintjét szétmegy a földát. Keressünk neki örök boldogságot, hozzunk a kebleire egy szép gyöngyvirágot. And sometimes in your eyes I see the beauty in the world. Na de akkor tudja, hogy voltam a sejben, nem? Hangszükeik elhagyta a csukáját, akit meg mi keresünk, az a nálunk felejtette a bugyját. A blossom and die sends you storm and you lightning to strike. Ukrajna törvényes képviselője, magas polgári kötelezettségemet teljesítve, kérdezem a vőlegényt. Kívánsz-e az itt megjelent Simon Mónikával házasságot kötni? Igen. Én, Mónika, téged, József, ezzel a gyűrűvel, férjemül fogadlak. Ukrajna törvényei értelmében és a ti közös beleegyezésetekkel perctől kezdve házastársakkal nyilvánítalak titeket. Férj és feleség. Blossom and die sends you storm and you lightning to strike, but between the eyes and cry. Atya, Fiú, Szentlélek. Teljes szent háromság, egy örök igaz Isten. Ezt a férfiút, Akinek most Isten színe előtt ezért fogom, szeretem. Jött az apja és eltudtuk a kutyafafongelje mögé. Mi tudják, hogy tudjuk-e milyen egy kutyabarát? Szívem kívánságát szószóval bővítő, mindjárt elején az unkát köszöntök. Még most jöttek rá egy új élet útjára, hát ragyogjuk rájuk a boldogság sugara. Szívemből kívánom, én ennek a fiatal párnak, szeretem őt, és a törömet egymásnak. Legyen az életük hosszú boldog áldott, meg ne várják soha. Ezt